Babits Mihály, mi atyánk. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, harcokban, bűnökben, szennyekben, rád tekint áll a világot. A te neved megszenteltessék, a te legszebb neved békesség. Jöjjön el a te országod, tér és a földünk háborúban, kezed sújtását sejtjük, Uram. S mondjuk te nyögve szomorúan, add, hogy mondhassuk könnyebben, legyen meg a te akaratod, mint angyalok mondják mennyekben. Előtte, Uram, a gomjava, súljon a lomb, csak éljen a fa, de vajon a legkisebb lombot nem őrzi-e atyai gondot? Nem lengje az utolsó fürtön is állva, miképpen mennyekben azonképpen itt a földön is? Megráztál, nem lehet szörnyebb. Már mostani fánkon megmaradt, őrizd meg őrszik a hús karját. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és gyermekeinket növeld békére. Ha bűn, hogy lábunk ma vérbe csúszik, meg értük az. Bocsásd meg a mi bűneinket, miképpen mi is megbocsátunk ellenünk vétetteknek. Abba azt ilyen büntetni, ilyen csak az, hogy védelmezzük a mieinket. És ne védj a kísértetbe minket, hogy ártatlanságunk tudatát, mint drága páncélos inget őrizzük meg, bár véresen, hogy át ne szakadjon sohasem. Jaj, aki ellenünk mozdul, megvívunk készen bármi csatát, de szabadíts meg a gonosztól, mert tied az ország, kezedbe tette le sorsát. S te vagy a legnagyobb erősség, ki neveden mozdul, bármennyit küzd és vérez, előbb vagy utóbb, övé lesz a hatalom és a dicsőség. Amen.